Hello, én Marci vagyok, ez itt a Minecraft-tal fogunk máma játszani, és ebbe lehet kreatívkodni, túlélőzni, a többit hagyjuk, induljon a játék. Szóval, akkor most egy másik túlélővel egy új mapot kezdek, oké. Start game, és most ilyenkor azt fogom csinálni, hogy most látjátok, itt vagyok bent erdőbe, és túl gyorsan mentem, és oda föl fogunk mászni, látjátok, azt ott fent. Ja, egyébként, hát na jó van, inkább játszunk. Oda fölmászunk. Először is csinálunk egy facsákányt, mert az ilyen helyeken mindig szokott valami érdekes lenni. Az ilyen helyeken, higgyetek nekem, szokott érdekesek lenni. Úgyhogy, na igen. És hogyha oda fölmentünk, az lesz a célunk, hogy keresünk egy villager falut, aztán, hogyha a villager faluba adnak valami értékeset, akkor mi fogjuk, elmegyünk bányászni, és hogyha bányáztunk, akkor pedig azt fogjuk csinálni, hogy veszünk sok fát utána, ütünk ki nagyon sok fát, na akkor most mászunk gyorsan felfelé, oda félfelé, és ilyenkor szoktuk azt csinálni, hogy kézzel szépen kinyitjuk a vasat, vagyis a követ. Ez a Minecraftban kő, de nekem jobb ötletem van. Már most craftolok magamnak egy szarságot, egy csákányt. Utána jöhet a kar, meg ilyesmik. És hogyha a ház is megvan, az lesz a célunk, hogy veszünk egy kutyát. Úgyhogy nem lesz valami könnyű a játék. Mondom, nem lesz könnyű a játék. Na, szépen kidobta nekünk a cókmókokat, ezt itt szépen kiüssük bottal. Hol vannak a fák? Csákányészkek. Hol vannak a fák? Reszkessen meg a fejem. Hol van a fa? Fát akarok. Na, nekem elegem van ebből. Fölértünk, lehet, hogy csinálok valami különlegeset. Ami még ezek a videók között nem lesz. Úgyhogy én még kezdő videós vagyok. Én nem tudok sokat a videóról, meg a videókról nem tudok nagyon sokat. Sok videót nézek meg. Hát elég sok videót nézek, próbálok a videóból tanulni, hogy lehet a videókat megcsinálni, meg szó. Na látjátok, mondtam, hogy az ilyen helyeken lesz megértékes dolgok. Na, még egy kis kő tudunk, van szenünk, még egy kis kőt szedünk, van még egy kis szenünk, szedünk még egy kis követ. Úgyhogy igen, így fogom nyomni, ez az első videóm. Ez az első videóm, úgyhogy igen. Na akkor most elég sok szenünk van, most menjünk oda, hát találunk vasat. Hogyha vas megvan, akkor tudjátok azt, mit fogjuk csinálni?
hogyha 2 vasunk megvan, és ki is fogjuk sütni a vasunkat, akkor azt csináljuk majd, hogy csinálunk most ágyat. Pusztulj, pusztuljka, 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 pekekeke, mekekekecske, megekekecske, megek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 e. Birka, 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 húsit adott. Birka, birka, húsit adsz. Eltört sárkányunk. Úgyhogy most bottal üssük azt a ledgyógyáj. Mekekekecske, akkor ütünk bokka, kaka, kiki, koko. Kis mekekekecske, halla, halla, halló. Most már is ide adod a bőrödet. Na, ott is van még egy. Ott is van még egy, elkapjuk. Halálra jár! Halálra jár! Hihihi! Yeah! Hova mész? Hova mész? Mekekek a kecske! Na, akkor most együnk, mert hülye éhesek vagyunk. Na, hát csak egy húsunk van. Meg fánk mennyi van? Nézzük meg. Hát ez pontosan elég lesz egy ágyra. Ez pontosan elég lesz egy ágyra. Úgyhogy az ágyat úgy kell craftolni, hogy alul fát leteszel, felülre teszel gyapjút, meg 3 gyapjút kell egymásra rakni, úgyhogy úgy lesz kész az ágy. Hogyha ezzel már játszottak páran, akkor majd tudják majd a Minecraftos videósok, hogy ezt hogy kell játszani. Én is már sokat játszottam a Minecrafttal, úgyhogy én sem vagyok már hozzá. Ez az, ahová nem megyünk be. Ugrás! Na, itt vannak még báránykák. De őket most nem öljük meg, nincs kedvem. Úgyhogy igen, persze lesz másik játékok, meg Call of Duty is fogunk játszani majd. Jé, pittypang, nézzük meg, mit leesett a pittypangom. A virágom leesett. Ne! Mő. Egyébként ez egy próba videó. Nem próba videó, csak vicceltem. Ez már nem fontos. Kutyus. Ott egy kutya. Kutyabanda. Caci tata. Kutyabanda. Banda goes. Kutyabanda goes. Oda itt beugrunk. Itt fölfele megyünk majd. Nézzétek, milyen jó magasra föl tudok másni. Ásót fogok csinálni. És az áskálódás, hogyha itt sok hó lesz, ásót fogok csinálni. Hát persze, hogy itt sok hó van. Még egy van. Na hát, itt hogy fogunk fölmászni, komány? Hát nézzétek már, milyen esre itt az egész terepben. Ott mentem végig. És én azt nem vettem. Hú, azt hittem, hogy leesik és megdöglök. Hát ezt sosem köszönném meg magamnak akkor. Azért jövök most ide fel, hogy majd lássak egy jó kis hólyót. Csinálok majd magamnak fából egy ásót és kiásom minden a sok hót. Hó.
És akkor jön a ho-ho-ho-ho tólapó. Úgy, egy ásó szépen ide ne. Úgy. Ne. A fát aztán elveszünk szépen, oda lerakjuk, és ásunk havat. Oh, van hógolyó. Van hógolyónk, fiúkák. Van hógolyónk. És a hógolyóból tudjátok, mit fogok csinálni? Hóember. Hogy bár van tökünk is, tököt nem nehéz megtalálni, meg kraftolni sem nehéz. Úgyhogy a havat úgy lehet kiszedni, hogy megfogod szépen a lapáttal, lelapátolod a havat róla, és van hógolyó. Havat. Lapátot megfogod szépen. Lelapátolod az összes havat, de nem az összeset muszáj, csak annyit, ami ennyi kell. Én most annyi hógolyót fogok elősedni magamnak, gyorsan alszom. Úgy is esteledik, úgy, hogy ja. És most ilyenkor azt fogom csinálni, hogy megint hógolyót szedek magamnak. És nézzétek már, mennyit kiszedtem. Már csak egy néhány hó maradt. Annyi hó maradt, hogy semennyi nem marad majd, mire leérek. Mire lent vagyok, addigra semennyi hó nem marad. Úgy. Ez most vicc? Hú, mennyi hógolyót szedtem már össze. Jó, sokat csezed. Annyi hógolyót szedtem már, hogy nosa. Ne eltört a csákányom. Mazé. És nincsen sok fa. De mondjuk van elég fa. Van hozzá elég fa, mit sírok én? 2, ide. És jó vagyok. Jó vagyok én. Nem vagyok rossz. Nem csinálom ezt rosszul, úgyhogy én már régóta játszok ezzel a Minecraft-tal is, elég régóta, hogy értelmezzem, hogy kell ezt játszani. De lehet, hogy aki már nem játszott ott a Minecraft-tal, az majd nézze meg a YouTube-on, hogy lehet vele játszani. Van olyan videó, ahol a YouTube-on így látod, hogy kell vele játszani. Én leásom magamat. Annyi. Na. Oda ugorjak le? Hát mondjuk ez nem kell. Amíg a versi. Á. Na, akkor itt már nem lesz nehéz levenni. Itt, de. Hógolyók, enyém vagytok. Oda! Nem, inkább visszaugrok. Na akkor innen oda átugrok. Itt valamilyen lépcső alakzatot ki. Áú! Majdnem meghaltam csözben. Mennyi hógolyót szedtem. Ennyi volt a videó. Sziasztok! Sziasztok!